Rendkívül örülünk, hogy itt vagytok. Jó dolog összejönni, hogy közösen teremtsünk. Nem igaz? Tudjátok, hogy mit akartok. Örömötöket lelitek vágyaitok kialakulásában. Ez a közös teremtés legnagyszerűbb formája, nem? Tisztában vagytok azzal, hogy ez a tágabb forrás energia nektek is részetek. Hogy ez a forrás bennetek van, folyamatosan áramlik hozzátok és keresztül rajtatok, és nem különülhettek el tőle. Tisztában vagytok vele, hogy ez a tágabb forrás energia részetek nagyobb szerepet játszik abban, ami minden egyes nap, a nap folyamán megtörténik veletek, mint azt a legtöbben gondoljátok. Elmondhatatlan ez a folytonosság, ami megtestesül bennetek. Forrás energia vagytok fizikai testben. Sokan nem vagytok ennek tudatában. Azt mondjátok, hát ha ez tényleg így van, akkor miért nem boldogulok jobban? Mi pedig szeretnénk, ha tudnátok, hogy a jólét, amely körülvesz benneteket és minden környezetben, fizikaiban és nem fizikaiban egyaránt áthat mindent. Megállás nélkül áramlik hozzátok, és keresztül áramlik rajtatok. De csak annyira tapasztaljátok meg ennek bizonyítékát, amennyire megengeditek magatoknak. Ha alaposan megfigyelitek, hogy mi történik veletek az életben, akkor gyakran az az érzésetek támad, hogy valamilyen tőletek független erő, vagy a körülmények elszakítanak attól a jóléttől, ami pedig szerintünk mindig a tietek volt, és az is marad. Mert amikor a jólét nem árad, vagyis amikor a pénz áramlása elapad, vagy valami testi fájdalmat okoz, vagy valaki összetörte a szíveteket, vagy szemlátomást nem adatik meg az, amit akartok. Tudjuk, hogy néha olyan érzésetek van, mert annyira kívánjátok, hogy másként legyen, hogy léteznie kell valaminek rajtatok kívül, ami gátolja a jólét áramlását. Mi azonban szeretnénk, ha megértenétek, hogy rajtatok kívül soha nem gátolhatja semmi a jólét áramlását. Elismerjük, sokszor olyan környezetbe születtek, ahol nem áramlik a jólét. Szüleiteknek nehéz sorsa volt, vagy zűrzavaros környezetbe születtetek. Így aztán, amikor már csecsemőkorotoktól elkezditek figyelni a körülöttetek lévő világot, elismerjük, hogy megfigyeléseitek miatt nem volt nehéz rezgéseteket a jóléttel szemben ellenállásra tanítani, ami egyébként adna nektek bőven, ha nem lennétek ellene hangolva. Erre sokan azt mondjátok, ez az, hát éppen erről beszélek. Miért születik egy aprócska csecsemő olyan környezetbe, ami miatt azt tanulja meg, hogy rezgése ellenállást fejtsen ki? Hogy sajátíthat el egy kisgyermek olyan rezgést, amelyik meggátolja a jólét áramlását? Mi pedig azt mondjuk, mert a kisgyermek, ez a csepp, apró, tudatlan csecsemőnek tűnő kisgyermek valójában a forrásenergia a zseniális, megfontolt teremtője, aki ebbe a fizikai tapasztalatba érkezve nem aggódik az ellentétek miatt, és nem is akarja elkerülni, hanem elfogadja azokat. Tudván, hogy az ellentétek mindig megértéshez és fejlődéshez vezetnek. Ezért aztán, akik a legjobban uralják a fizikai környezeteteket, gyakran olyan helyzetbe születnek, ami bővelkedik ellentétekben. Mindenütt olyan dolgok veszik körül őket, amelyeket nem akarnak, és olyanok, amelyeket akarnak. De tegyük fel, hogy te magad vagy egy ismerősöd született ilyen ellentétekkel terhes környezetbe. Szeretnénk, ha megértenéd, hogy az ellentétekkel teli környezetbe születve az ellentétek nem csak a te javadat szolgálják, nem csak neked adnak lehetőséget a fejlődésre, amelyet kihasználva még itt ebben a fizikai testben megélhetsz, de ez az ellentét a közös tudat javára is válik. És feltétlenül a mindenséget szolgálja, amiben valójában te és mi mindannyian beletartozunk. Forrásenergia énet tehát továbbra is nem fizikailag összpontosul. Egy részed pedig ebben a fizikai testben jelenik meg. És az ellentétek segítenek felismerni, hogy mit nem akarsz. Amelynek révén megtudod, hogy mi az, amit akarsz. Olykor nagyon jól tudod, hogy mit nem akarsz. Ezért nagyon jól tudod, hogy mit akarsz. Olykor sejted, hogy mit nem akarsz. Ezért sejted, hogy mit akarsz. Az ellentétek azonban mindig a rezgés összpontosulását idézik elő.
Na már most akár kimondod hangosan, akár szavakba is foglalod, hogy az eddig megélt ellentétek közül mit kívánsz, rezgés formájában még mindig ennek a jelét sugárzod. Sokan mondjátok erre, mi az, hogy rezgésként létező jel? Rezgésként létező jel, ez nekem semmit nem jelent. Szerintünk pedig ez jelent mindent számotokra. Mert rezgésekből álló világegyetemben éltek, amelyet a vonzás törvénye igazgat. A vonzás törvénye válaszol a rengeteg rezgésre, elrendezi és szétválogatja azokat, és a hasonló rezgéseket egymáshoz rendeli. Ezért fontos tudomásul vennetek, hogy rezgésekből álló lények vagytok, és rezgésekkel folyamatosan jeleket sugároztok vágyaitokról. És van egy igen fontos dolog, amit talán elfelejtettél. Amikor emberi formádban arról sugárzol rezgést, amit akarsz, mert tudod, hogy mit nem akarsz, ezért tudod, hogy mit akarsz. Nem gondolhat semmire sem úgy, hogy a tapasztalatodban ne jelennének meg rezgésként egyenlő mértékben a kívánatos és a nem kívánatos elemei. Ha nincsen elég pénzed, amilyen mértékben nincsen elég pénzed, ugyanolyan arányban kérsz pénzt, amilyen mértékben hiányzik a pénz. Ha kissé beteg vagy, akkor azt kéred, hogy legyél kissé jobban. Ha sokkal betegebb vagy, akkor azt kéred, hogy legyél sokkal jobban. Más szóval, ha fizikai tapasztalatodban összpontosulsz, a nem kívánatos és kívánatos dolog ugyanolyan arányban jelenik meg rezgésként. Akár kimondod, akár nem, sugárzik belőled. Amikor pedig ez történik, nem fizikai forrásenergia részed osztatlan figyelmével fordul kinyilvánított kérésed vagy vágyad újonnan kiegészített, javított változata felé. És te nem fizikai nézőpontodból már is ebbe az új helyzetbe fejlődtél tovább. Amikor ez történik, az azt jelenti, hogy nagyobbik részed rezgése megváltozott. Az általad éppen megélt ellentét miatt. Ha pedig te, aki éppen megélte az ellentétet, képes volnál nagyobbik részedhez csatlakozni a rezgésben, amelyet kértél, akkor lelkesen átélnéd ezt a pillanatot. Itt és most. Gyakran ahelyett, hogy tudván mit nem akarsz, amelynek révén tudod, hogy mit akarsz, és arra fordítanád a figyelmet, amit akarsz, továbbra is azt ismételgeted, hogy mit nem akarsz. Ez pedig egyáltalán nem rossz dolog, csak éppen egyáltalán nem szolgálja az érdekedet, ha így folytatod. Más szóval mindössze annyi történt, hogy az élet gyarapodásra késztetett, és te nem mozdultál. Az élet hatására több lettél, ám még mindig azt indoklod, hogy miért akarsz többet, miért érdemelsz többet, és siránkozol a tényen, hogy nem vagy több. Rosszul érzed magad, mert nem kapod meg, amit akarsz. Arról panaszkodsz, hogy más megkapja, amíg te nem, és azt hangsúlyozod, hogy milyen rossz itt. Annak hiányában, amit szeretnél. Arról panaszkodsz, hogy milyen itt. Tehát, szándékodon kívül, annál a rezgésnél maradsz, amely kérésre késztetett, most azonban nem a van rezgésétől, hanem a nincs rezgésétől kérsz. Látjátok már, hogy ez mennyire magától értetődő, nem? Ha nem rendelkezel valamivel, amit szeretnél, a hiánynak a helyzetéből fogod kérni. De érzed, hogy amikor ebben a nincs meg valami, amire szükségem van, nincs meg valami, amire szükségem van, nincs meg valami, amire szükségem van, akarom, hol van, akarom, hol van. Ha ennek a rezgésében tobzódsz, érzed, hogy ez a rezgés mennyire ellentétes a megvan, amire szükségem van rezgésével. A forrás benned, abban a pillanatban, amint kérsz, benned egyesül saját kérésed rezgésével, te magad viszont nem, akkor te is érzed a zavart. Na most hadd magyarázzuk el ezt úgy, hogy tényleg meghalljátok. Ha nem kérsz semmit azon felül, amit van, és így nem küldöd el a benned lévő forrást a saját érdekedben új rezgések felé, akkor maradhatsz ott, ahol vagy, és nem érzel semmiféle zavart. Ezzel az a gond, hogy az egész világegyetem arra van berendezve, hogy gyarapodásra késztessen. Nem állhatsz mozdulatlanul. Bárhol is vagy, minden pillanatban jelen vannak az ellentétek, amelyek hatására több leszel.
Ha pedig nem haladsz együtt gyarapodásoddal, akkor a meghasonlásból fakadó ellenállást fogod érezni. Tehát amikor lelkesedést érzel, az azt jelenti, hogy több lettél. A gondolat megszületése pillanatában pedig együtt haladtál a gyarapodással. Amikor szeretetet érzel, az azt jelenti, hogy több lettél. A gondolat pillanatában pedig együtt haladtál a szeretet gondolatával. Amikor feltámad az érdeklődésed, amikor izgalomba jössz, amikor szenvedélyt tölt el, amikor teljes az összhang, az azt jelenti, hogy több lettél. És abban a pillanatban nem teszed azt, amit oly gyakran teszel, ami meggátolja, hogy haladj és együtt legyél azzal, aki valójában vagy. De amikor csak kielégületlenséget, haragot vagy félelmet érzel, vagy tehetetlennek érzed magad, ha ilyen kellemetlen érzéseid vannak, amelyek olyan borzasztóak számodra, mindez azt jelenti, hogy abban a pillanatban nem hagy nyugodni valamilyen gondolat. Talán beszélsz róla. Valami jár a fejedben, és ott a közelében sem vagy annak, aki valójában vagy. A kellemetlen érzés pedig az elkülönülésedet jelzi. Na már most az elkülönülés túl erős kifejezés, de szeretnénk, ha megragadná a figyelmeteket. Ha rossz érzéseid vannak, az egyszerűen annyit jelent, hogy nem tartasz lépést önmagaddal. Először is, ha az élet nem késztetne arra, hogy több legyél, semmivel sem kellene lépést tartanod. Erre azt mondod. Ha nem volna olyan sok ellentét, nem gyarapodnék. Ha pedig nem gyarapodnék, akkor nem kellene mozdulnom. Mert nem lehet másként, mint hogy választási lehetőségek széles kínálata vegyen körül, amelyek folyamatosan gyarapodásra késztetnek. Mindannyian a végtelen időben összpontosuló lények vagyunk. Vagyis önzésre teremtettél. Te is, mi, mindannyian. És nem tettünk mást, mint hogy lényünk minden szintjén, még a sejtjeinkben is folyamatos javulást és javulást kérjünk. Egy kicsit bonyolult, ez igaz, és értjük, hogy mit nem értesz. De egy a lényeg. Ellentétek nélkül nem kérhetnéd a javulást. Ám éppen a javulásért felelő ellentét az, amit kifogásként használsz, hogy ne kelljen tovább lépned. Tegyük fel, hogy van egy barátod, aki afelé hajszol, hogy több legyél. Ez a barátod már régóta megkeseríti az életedet, és nem tudsz megszabadulni tőle, mert annyit beszélsz róla, hogy a vonzás törvénye egyszerűen a közeledben tartja őt. Ha a világ túlsó felére költözve képes is volnál elkerülni a barátod közelségéből, a vonzás törvénye újra és újra elhozza neked. Van tehát egy barátod, akinek a zaklatása arra hajszol, hogy te magad több legyél. Nagyobbik részed ennek a kapcsolatnak a nyűgének köszönhetően lett több. Gyarapodtál és gyarapodtál. Joggal mondhatjuk tehát, hogy ez a barátod, aki nincs igazán a kedvedre, felelős a rezgésedben megjelenő gyarapodásod jókora hányadáért, és a benned lévő forrásnak jelentős mértékben a javára vált ez a kellemetlen kapcsolat. Tehát ez a barátod az oka, hogy több lettél. Ám most következik a dolog érdekes része. Ha olyan vagy, mint a legtöbb ember, akkor ezt a barátodat és ezt az ellentétekkel teli tapasztalatot használod kifogásként, hogy ne tarts lépést a gyarapodással, amelyhez a barátod révén jutottál. Ezért vagy olyan nagyon, de nagyon-nagyon zabos erre a barátodra. Rezgésetek összeköt benneteket. Te azonban a gyarapodásod elkerülésének indoklására használod fel kapcsolatotok részleteit. Ezért tűnik úgy, hogy minden az ő hibája. Továbbá nem vetted észre, hogy amikor ilyesmi történik, és bizonyos mértékig ez mindenkivel megesik, akkor egy ideig erről az emberről van szó. Aztán arról az illetőről, aztán arról, aztán meg amarról, aztán meg... Más szóval, mintha mindig lenne valami, amit éppen kifogásként használsz. Amiért nem engeded meg magadnak, hogy jól érezd magad. Mi pedig azt mondjuk, nem tüntetheted el a világból azokat a dolgokat, amelyek zavarnak. A rezgésedből kell eltüntetni mindazt, ami zavar. Majd amikor eltüntetted a rezgésedből a zavaró dolgokat, akkor nem juthatnak el hozzád olyan dolgok, amelyek zavarnak.
de nem tüntethetsz el semmit a rezgésedből, mert ebben a vonzásra épülő világegyetemben nem rekeszthetsz ki semmit. Egy vonzásra épülő világegyetemben csak bevonni lehet, ami azt jelenti, hogy amikor a kívánt dolgot figyeled, és igent mondasz rá, akkor bevonod a rezgésedbe. Viszont amikor a nem kívánt dolgot figyeled, és nemet kiáltasz rá, akkor azt vonod be a rezgésedbe. Csak úgy hagyhatsz fel egy nem kívánatos dolog vonzásával, ha olyasmire fordítod a figyelmedet, amit kívánsz. De ehhez kis lépésekben kell haladnod. Tényleg szeretnénk úgy átadni nektek ezt, hogy legalább valamennyire megkönnyebbüljetek. Ha valami működésben van a rezgésetekben, és már egy jó ideje összpontosítotok rá, nem válthattok hirtelen át csak úgy egy másik csatornára, mint ahogy a rádión csak egy gombnyomás az egész. Vagyis mindig csak egy kicsit léphettek magasabbra az érzelmi skálán. Ha olyan hullámhozra tanítottad magad, amint folyton panaszkodsz valamire, és tudjuk, hogy joggal, nem csak kitaláltad az okát. Megfigyelted, hogy mi történik. Kicsit megerőltethették volna azért magukat. Lehettek volna kedvesebbek. Lehettek volna nagyobb összhangban önmagukkal. Ha összhangban lettek volna magukkal, akkor mindössze rájuk kellett volna nézni, és jobban érezted volna magad. Ezt pontosan tudod, mert van azért néhány szeretetre méltó ember az életedben. Nem olyan sok, de azért akad. A legtöbb ember nem uralja a rezgését. Ezért aztán, ha azt mondod valakinek, hogy szükségem van rá, hogy mindig összhangban legyél azzal, aki valójában vagy, mert így, amikor téged nézlek, akkor összhangban lehetek azzal, aki vagyok, akkor lehetetlent kérsz. A saját rezgésed felett kell uralmat nyerned, és azt mondani mindenkinek. Nem neked kell összhangban lenned magaddal, hogy én jól érezzem magam. Az én dolgom, hogy körülnézzek múltbeli, jelenlegi és jövőbeli környezetemben, és olyan dolgokat keressek, amelyek összhangban hoznak azzal, aki valójában vagyok. Más szóval csupa rossz helyen keresed a szeretetet. Pedig ahol kereshetnéd, és ahol megtalálod, ez a saját, tágabb önmagad. Forrásenergia részed, az a részed, amely maga a szeretet. Hangold magad erre a rezgésre. Legyetek elnézők magatokkal. Tegyetek olyan dolgokat, amelyekben örömötöket lelitek. Keressétek azokat a dolgokat, amelyek megkönnyebbülést okoznak, és könnyedén jussatok el a helyre, az örvényetekbe, ahol már elő van készítve minden számotokra, amire vágytok. Hatalmas szeretet övez itt benneteket.